Sziasztok, itt vagyunk ismét a Newcrest második részében, ugye, amit Telegrass itt csinált ebbe az új városba. Nem tudom, hogy mit szóltatok az elsőhöz, mert egy nap különbséggel veszem fel a következő részt. Ugye az előző részben itt voltunk, ez a Bridge View, és most pedig ide Bakhát fasorra gondoltam, hogy elmegyünk, és ezt hagyom majd utoljára, ha ez lesz a harmadik részbe. Ugye itt van egy könyvtár, egy múzeum, majd valamelyikkel oda megyünk, mondjuk menjünk ők hozzájuk. Kezdjük arról a sort. Juhun, Szú Juhun, ő nagy boldog családot szeretne, és ételszerető, családközpontú és barátkozó. Gondolom, ő az anya. Akkor ő lehet a fér, Kai Juhun. Ő egy bestseller író, de volt már itt egy írónk itt is. Rendszerető, természetjáró és ambíciózus. Chase, atletikus, aktív, ő pedig egy angyali, tesi. Akkor két fiú van. Jó, akkor menjünk, nézzük meg az ő házukat. Tetszik a ház. Ó, milyen jó kis udvara van. Ott lehet fürcsizni. És itt fönn, de jó, ki lehet jönni nekik. Wow. Ó, ezt nagyon szeretem. Jaj, valami rát kattintottam a könyvtárra. Nézzük. Aha. Ó, de jól néz ki. Gondolom, ott a csecsemő. Itt a szülők alszanak, de jól néz ki. Hát sajnos ezt így nem tudom megnézni. De jól néz ki. Na nézzük, milyen... mi is. Aha, tehát akkor ő egy házas fele. Akkor ő egy alelnök, egy férj és egy feleség, és a két gyerek. Oké. Ez akkor eddig oké. De most remélem, te most őt viszed elni, ugye? De mivel foglalkozó? Író vagy? Ó, nem, te egy menedzser vagy. Ó, alelnök. Üzlet. Ő tanár. Hármas szinten. Ó, nagyon jó. Aha. Akkor azt neki enni? Nem tudja odaadni. Edd meg a chipset. Szuper. Na, akkor így néz ki itt előtér. Ott ilyen játszó kis szőnyeg van, de jó. Tévészhetnek. Itt a konyha. Wow. Jól néz ki. Fürdőszoba. Ó, itt is itt a felnőtteknek lehet egy kicsit tévézni, meg pihenni. És születésnapja lesz neki. Szuper. És úgy látom, hogy itt is lehet még. Ó, de jó. Még itt is lehet sütögélni. Ó, itt van valami. Figyelj csak, ezt nem kéne kellett innen. Mondjuk ezt így dob ki. Jó, és akkor ő milyen tanuló, még azt megnézem. Közepes tanuló. Ó, nagyon jó. És menjen, mennie is kell neki órára. Jó, akkor menjünk tovább a következő szomszédságba. Na, oké, akkor itt voltunk most Juhinéknél, és most átmegyünk Uno Romihez, és nézzük nekik, milyen tulajdonságaik vannak. Kyle Partner, ő egy rendkívüli festő, ő önmagával van. Szereti önmagát, kreatív és művészet imádó. Aha, ő egy igazi festő. Ő meg úgy látom, hogy ő meg szeretne akadémikus lenni. Vidám, klub,
szereti a klubot, és trehány. Na, egy rossz tulajdonság, nem is nagyon volt még. Ő viszont Jade Strieber, de aktív, okos, mint kocka és kötődés nélküli. Wow, na, akkor nézzük meg őket, mi újság van velük. Ó, micsoda ház. Wow. Hát ez esküszöm jobb, mint az előző. De jól néz ki, itt van egy bicikli. Hátsó udvar, hátsó udvar. Ó, itt ki lehet ülni. Ó, úgy látom, itt lehet bulizni is egy picit. Na, de nézzük akkor a helységeket. Ó, van itt egy pingpongasztal. De jól néz ki. Nem is tudtam, hogy vannak ilyen képeink. Ugye nem tudom, az előző rész, ha láttátok, akkor tudjátok, hogy itt nincsenek CC-k, ezek teljes mértékben a játékba tartoznak, ha minden kiegészítő megvan. Szerintem nagyon sok kiegészítő van belőle itt. Ó, itt lehet kicsit kajálni. Itt egy kis társalgó, a fürdőszoba, és akkor itt lehet ugye kint kijönni. Na nézzük itt. Ó, itt is már egy bicikli. Ó, bicikli hegyek. Ó, gondolom ez itt a egyik lányé. Ó, most elment iskolába. Nagyon jó, elmentek. Hát igen, az élet az zajlik közben. Ah, de nincs megszabva, hogy ki hol alszik. Azért ezt úgy sajnálom, azért jó lett volna, hogyha megszabja, hogy ki hol alszik, mert akkor nagyjából tudjuk, hogy kinek melyik a szobája. Itt is egy fürdőszoba. Ó, itt még tud zenélni is. Nagyszerű. Na, és akkor nézzük meg, akkor egyedül ő maradt itthon, őt neki tudjuk egy családfáját így megnézni. Hoppá. Emily. Nem rokonok. Weber, ő Hurst, ő meg Warner. Mivel foglalkozik? Ők iskolások, úgy látom. Aha, mindegyik iskolás. Jó, akkor megvárom, míg hazajönnek. És utána megnézem nekik is, hogy mi van. De jól néz ki, tetszik, tetszik a helység minden esetre. Jó, és akkor még mielőtt állj. Nem tudom, miért akad a játékom. Valószínűleg a modok miatt, úgyhogy valószínűleg megint csak ki kell vegyem, mert nem szereti. És még neki megnézem a... Neki nem, aha, semmi, semmi, semmi rokonság nincs köztük. Ők csak akkor valószínűleg egy suliba járnak, vagyis hát mind a három iskolás. De igazából semmi közük nincs egymáshoz. Nagyszerű. Jó, akkor menjünk tovább. Jó, akkor két család megvolt. Jokun és Unék. És most jönnek Bosuáék. Akkor ők csak egy ilyen három tanuló együtt él. Gondolom együtt béli a házat. Ő egy teljes komplett család. Ugye itt voltak érdekességek. Na nézzük, itt van-e valami érdekesség. Ty Wilson. Ó, ez egy szupersztár, egy rising star. Vesés gazdagságot szeretne, aktív, tesó és dilis. Keira. Ő is egy sztár, egy bélistás. Akkor lehet, hogy ő színész. Sikeres vérvonalat szeretne, családszerető, ambiciózus és rendszerető. Jó, Chantal, ő barátkozó. Tanaka pedig szereti a zenét, zenekedvelő. Na, nézzük meg akkor az ő házukat is. Aha, hát menjünk nőhöz. Akkor most ő a házánál van? Szerintem igen. Aha, mert ott van a múzeum. Jó, akkor nézzük meg hátsó udvart. Ó, hát elég modern kis ház. Oh, milyen medencéjük van. Wow! Um.
Hát mondjuk menjen dolgozni. Ó, nekik meg iskolába kell menni. Na várjunk, gyors megnézem, mielőtt elmentek nektek a családfát. Anya. Aha, tehát akkor ők házasok. És ő, aha, tehát nagy, ő van a ő lánya. Tudjátok, ők együtt házasok, a két férfi, akik a otthonban, ilyen, nem otthon, hanem egy ilyen nyugdíjas telepen laknak. Ezt nem tudtam szebben mondani. És akkor ők házasok, és van két gyerekük. Szuper. Hát akkor ez egy komplett család. Jó, hát akkor most már elmehetsz iskolába, te közepes tanuló, mindenki közepes tanuló. Ő is közepes tanuló. Jó, ti menjetek. Jó, na nézzük meg akkor a házatokat, ha már ide hoztál. Akkor nézzük a felső szintet. A szülői ház, ó, külön fürdőszobával, WC-vel. Ó, jól néz ki, jól néz ki. Jó, ez gondolom ilyen előtér, ilyen játszóházszerűség. Ó, itt még van valami. Itt lehet dolgozni. Beférnek ide? Virágkötészet. Parkácsolás. Jó, ez az egyik gyerekszoba. Amint látom. Ez pedig a másik. Hú, nagyon jól néz ki. Gondolom ez a lányi. Ez meg a fiúé. Ah, de nincs kijelölve, és itt is, ide is tartozik egy fürdőszoba, külön, nem, egybe van a WC-vel. Ó, nagyon jól néz ki. Na nézzük itt, mi van lent. Ó, itt van, ahol dolgozik az anyuka. Na nézzük az anyukát, ő most megy dolgozni, és ő stílus, trend létrehozó, hetes szinten van. Wow! Akkor megy dolgozni. Az apuka pedig színész, nem, komikus. És hanyadik? 8-as szinten van. Szuper. Aha. Ó, jól néz ki. Ó, ez egy ilyen kis kinti ülő. Új, modernebb már. Úgy látom, ezt nem, tényleg nem olyan régen csinálta, mert ezt nem olyan régen hozták be, hogy ezt így meg lehet csinálni. Ó, nagyon jó. Nagyon tetszik. Wow, és ezt is így csinálta meg, de jó, hát ez tök jó. Nagyon, tök jól néz ki, wow. Konyha, ebédlő, egy kis, és mindig számítógépezni megy, állandóan számítógépezni megy. Nem azt mondom, azt akartam, hogy takarítsa meg. És most nem adunk adományt, pedig már nem sok pénzük van, 14 ezer szimoleonjuk van. A többiekét nem néztem, de gondolom nem olyan nagyon sok. Na, hát van egy kis kinti ülő, ahol lehet itten medencézni, meg csakúzni. Ó, itt a gyerekeknek van egy kis kísérletezhetnek, itt meg közben lehet pihenni. Jó. Nem rossz, nem rossz. Jó, és tudod mit? Akkor te veled elmegyünk most, gyere. Megnézzük azt a két helyiséget, a múzeumot, illetve volt még egy másik. Na, most így gondolkozok, a múzeum volt, meg könyvtár. Na, menjünk első, nézzük meg a múzeumot. Na, nézzük, de elég lesz, hogy mit csinál, milyen múzeumot csinált. Szóval nem egy templom. De jó. Ó, itt lehet esküdni. Ez tényleg, ez inkább egy templom, csak múzeumnak adta. Aha. Akkor ez egy templom. De jó. Ez egy esküvői helyszín. Ó, és még akár itt is lehet kint. Ó, és itt vannak temetők. Hú, mi van itten? Kik vannak itten? Ricky, Sofia, Sunny. Gondolom, ezek ilyen spontán nevek. Jól néz ki. Tetszik.
Ú, de sokan összejöttetek itt. Ú, fotóznak. Igen, mert te egy nagy sztár. Szóval akkor menjünk tovább. És megnézzük még a következő helységet. A könyvtárat. Na nézzük ezt a könyvtárat is. Hogy örül neki, hogy lát. Aha. Hát ez egy nagyon díszes, szép könyvtár. Ott lehet játszani, biciklit bérelni. Hát akkor jó, hogy is tegyem. Micsoda madárcsicsergés van itt. Hát ez nagyon jó. Ó, Istenem! Na nézzük. Hát ez egy könyvtár, hát ez közelből olvasgatni lehet. Oda lehet enni. Nagyon jó, azt tetszik nekem, hogyha lehet itt enni. Nem tudom, mennyire látszik így. Ó. Szép. És följebb is van. Ott lehet egy kicsit játszani, nagyon jó. Itt számítógéphez lehet jutni. És nyilván itt is lehet egy kicsit olvasgatni. Egész jó kis, most kicsit messzebbről is megnézem még itt még egyszer. Ez a hátsó udvar nekem kifejezetten tetszik. Lehet itt is pihenni. Ó, azt hittem sakkozni lehet, nem kajálni lehet, enni. Én tettem volna egy sakkot ide ki valahova. Jó, de akkor... szerintem te haza is mehetsz. Jó, visszavisz. Jó, és akkor ezt a részt hagyom abba, a következő rész pedig a harmadik páros részről lesz. Úgyhogy köszönöm, ha ezt megnéztétek. Sziasztok!